A fizika tanár kifakad. Ha az utolsó padokban ülök, olyan csendben lennének, mint a középen képregényt olvasok, akkor legalább az első sorban ülők zavartalanul alhatnának tovább. Mi volt ma az iskolában, Tomika? Kémia órán a puskapor összetételét tanultuk. És holnap hánykor kezdődik az iskola? Miféle iskola? Zsoltika nagy késéssel térkezik az iskolába. Mi történt? Kérdezi a tanítónő. Egy fegyveres bandita támadt rám. Hát és elvett tőled valamit? A házi feladatomat, tanárnő, kérem. Anya, le tudnád írni a nevedet csukott szemmel is? Igen, kicsim. Miért? Mert itt az ellenőrzőm. Az iskolában így szól a tanítónéni. Gyerekek, ki tudna mondani egy ritka állatot Ausztráliában? Pistike jelentkezik. Elefánt. De hiszen Ausztráliában nem él elefánt. Hát tetszik látni, ennyire ritka. Fizika órán kérdezi a tanár. Mi az összefüggés a tömeg, a tér és az idő között? Pistike jelentkezik. Ha jó az idő, a tömeg kimegy a térre. Palikát megkérdi az édesanyja. Mondd, kisfiam, hogy állsz az iskolában? Nagyon jól, mama. Minden nap másik sarokban. A tanítónő megkérdezi a kis Petronellát. Ha kapsz 14 cent diót, és annak a felét az öcsédnek kell adnod, hány cent dió marad neked? 10. Rosszul feleltél, nem tudsz osztani? Én igen, de az öcsém nem. Mérgelődik a tanár az iskolában. Hihetetlen, hogy tud egy ember egy feladatban ennyi hibát elkövetni. De hiszen nem egyedül követtem el, tanár úr, kérem. A papa, a mama és a szomszéd bácsi öccse is segített. Zolika fölszáll a távolsági buszra, de jegyet nem kér. A sofőr megállítja. Hé, fiacskám, hát hány éves vagy? Még csak 5. És mikor leszel 6? Majd, ha leszállok a buszról. Képzeld, papa, a tanító úr ma kihívott a táblához. És remélem, akkor nem vallottál szégyent? Ugyan már, hát ki nem tud letörölni egy táblát? Pistike az órán elkezd sírni a hátsó padban. Oda megy hozzá a tanítónéni és megkérdi. Hát miért sírsz, Pistike? Azért, mert mindenki hátat fordít nekem. Pistike megkérdezi apukáját. Apu, tudod, mennyi fogkrém van egy tubusban? Nem tudom, kisfiam. Én igen, majdnem 3 méter. A 15 éves Évi megkérdezi kisöccsét, hogy miért fogyott el a fürdőszobából a szájvíz. Láttam, hogy apu megkóstolta, de kiköpte. Aztán anyu is megkóstolta, és ő is kiköpte. Gondoltam, jobb, ha kiöntöm az egészet. A matematika tanár kiosztja a házi dolgozatot. Mondd, Ferike, kérdezi az egyik gyerektől. Te egyedül oldottad meg ezt az egyenletet? Nem, tanár úr, kérem, 2 ismeretlennel.
A Leán gimnáziumban az égi testeket madarázza a tanár. Ki tudná nekem megmondani, kérdi, hogy milyen következményekkel járna, ha például hirtelen kialudna a nap? Az egyik lány jelentkezik. Hát elmúlnának a szeplők. A 4 éves Klárika születésnapjára kap egy ékszer-teknőst. A kislány nézegeti, kopogtatja, forgatja, de a jószág csak nem akar kibújni a páncélja alól. Erre Klárika megszólal. Apu, mi lenne, ha elemet cserélnénk benne? Sorolj fel néhány állatot, szólítja fel a tanítónéni Gabikát. Kutyuska, tehénke, lovacska. Jó, de nem kell mindig hozzámondani, hogy ka, meg ke, mondd szépen kicsinyítő képző nélkül az állatokat. Kecs, macs, csír.